116 Makrancos Kata. Kértek és nógattak is a színházban a kollégák elsősorban, hogy még egy Shakespeare-t csinálj. Még egy Shakespeare. Szívműtét után, annak dacára, annak ellenére szívesen megnyúzzák és megölik az embert. Én már nem éreztem indítatást, hogy még egyet csináljak. Nagyon szenvedtem már a Szent Iváni Jálomnál. Tehát a Rómeó az egy eléggé jól sikerült véres dráma. Szent Iváni egy csodálatos álomjáték, az kedvencem, gyerekkorom, felnőttkorom, öregkorom gyönyöre, és nem adatik meg olyan sok Shakespeare. Hát először is a Shakespeare iránti szerelmem az egyszerűen eltéphetetlen lett, miután az elsőt megcsináltam. Még egy Shakespeare-t csinálj, egy harmadikat, hogy úgy ássanak, úgy dobd fel a talpat, hogy egy Shakespeare trilógia van mögötted. Tanácstalanul. Ugye bóklászok zene után, és az autorádióban megszólal egy nagyszerű zene. Hát majdnem fölmentem a járdára, lelassítottam, megvártam, megálltam, hogy mi ez. Goldmark tavasszal című nyitánya. Hát egy friss, századfordulós, vagy 19. század végi, de vif és pattogó, és tüzes, és nagyon invenciózus, és nagyon dallamos, ami elengedhetetlen egy balettban. Vallom én, mert ugye szimfonikus rövid műveket
8-10 perceket lehet egész szélső avantgárd modern zenére is elviselni. De nem lehet 2,5 órán azt a zenei anyagot, nem lehet elviselni. Szabadidő bevezető zenét. Ez a minimumig statiszta hokedliket leültek. És ezt meg kéne ismételni, de talán nem nagyon gusztustalan zenében. Megnézed, belefér. És 1000 ilyen apró motivumokból, meg szerelmi témákból próbáltam összerakni ezt a zenét, hát nem vagy még az elején vagy. Hány ilyen vágásod volt, Laca? Ez körülbelül a 250. lehet. Állítólag 3 spulni rakasztót elhasznált. Laci barátom kiásott, a számomra sose hallott műveket, és kiválasztotta az egyes darabokból a neki megfelelő részeket, de hát ezek ugye nem passzolnak össze, tehát mint egy jó szabó össze kell valahogy fércelni, összevarratokat készíteni, heggeszteni, illeszteni, és valahogy egységbe kovácsolni az amúgy nagyon egységes Goldmarki műveket. Merem remélni, hogy úgy sikerültek, hogy nem lehet észrevenni, hogy hol végződik a Goldmark és hol kezdődik a Hidas, mert akkor már régen rossz. Két héttel a premier előtt, Makrancos Kata premier előtt úgy érzem magam, mint egy asszony, aki az első gyerekét várja. Várjuk, hogy milyen lesz. Azt hiszem, hogy nagyon jó lesz a darab. Zenekari próbák már elindultak, ott is vannak kis komplikációk természetesen. Mint egy ilyen puzzle játék, a második szimfónia scherzo tételében van egy kis effekt, ami olyan, hogy ta-da-da-da-di-dám, ta-da-di-da-di-dám, amiben véltem felfedezni valami kis agresszív, ilyen húzavonát, amire szükségem lesz, mert a Kata a Petruccióval veszekszik, nyavajog, és félretettem. Meg akar szabadulni. Jó akár mérete, igen? Igen? Akkor gyerünk ebédre. Egy ilyen rossz, használható magnóval dolgozom, amelynek még visszacsévélője sincs. Hallod, milyen jól dolgozom? És nem fog. De jó. Nem kell hippi, nem kell semmi planc, tódott-fódott pótlékok, és mégis a végtermék a font. Az ember olyan ostoba, valahogy pillanatai vannak, amikben biztos, és lehet, hogy egy nagy csalódás. Számtalan ilyen volt, amit 100%-osan biztosnak érzel, és nem válik be a színház ilyen. Ezt nem tudom.
Ezt nem tudom. A trükk az, hogy nincs feje, és maga a főszabász lesz a feje. Érted? Jó napot! Lehetek? Megtámadom a kasszást. Antrénak jó. Édesem, egy húzavonnak kell. Megfogod? Oda. Jaj, te beszélsz ezzel egy tasli. És megfogod. Nem balett, de színház. Ha nem lenne olyan rossz ízű az a szó, hogy táncszínház, amitől borsózik a hátam, akkor én elnevezném táncszínháznak, mert színház is, meg tánc is. De a táncszínház az egy olyan penetráns fogalom. A tücsök és a hangya, nem. A Tom és Jack. Hogy te a spitztázasnő, vagy a frankfurtból. Mint mindig, a Zeffirelli volt a mániám és a bibliám és az Istenem, és a Zeffirelli egyik korai gyönyörű filmje, emlékszöl rá, a Makrancos Katára, Liz Taylorral és a Richard Burtonnel, azzal a dús, pompázatos, gazdag reneszánszal, amiben ő majdnem utolérhetetlen. A belső interiőröktől egy levélfelbontó, elefántcsontnyelű késig a tárgyak gyönyöre és az emberek gyönyöre. 1700 négyzetméter. A drapéria körülbelül, és annak megfelelően azok a pirosak készültek, azok egy kis zöldebb saptónussal, és ez meg egy kis pirosabb saptónussal készül, hogy oda-vissza játszanak a darabban. Ennek az embernek a festészete olyan, hogy nem lehet a párját találni az országba, de messze földön sehol. Messziről megtudod, hogy zöllej. Ő tudja ezeket. Őt nézd meg a fűkönyveket. Ne szerénykedj! Ő csinálta a Rómeót is, a Szent Iváni álmot is, és minden már. De hát tudunk dolgozni egymással. Ahhoz, hogy az olyan művészileg rohasztott, és rozsdás, és lucskos, és szemetes legyen, az csak ő tudja meg. Nyakon önti 30 liter hipóval, partvissal végigmegy rajta, és csodák csodájára művészetté vált. Ez az én zöllei barátom. Azon kívül a legnagyobb magyar pacalfőző művész, és körömpörkölt főzőművész. A modell rémesen fontos, méghozzá 1/25-ös léptékben megkíméli a díszlettervezőt attól, hogy elmérje magát a nagy színpadon. Nem nagyon hiszem, hogy az elmúlt évtizedekben egy ilyen produkciót sikerült az operában összetákolni. Bár én egy ilyen öreg róka vagyok, aki azért egy pár száz színházat látott, meg csinált, és azért nem emlékszem olyan nagyon sűrűn, hogy ilyen állapotba került volna egy egész társulat, ilyen eufóriás állapotba. Azért ez mindenféleképpen jelent valamit, tehát azért itt az esélyünk elég nagy arra, hogy szombaton mondjuk, hát azért szétverik a házat, köztünk szólván. 1700 négyzetméter. A drapéria körülbelül, és annak megfelelően azok a pirosak készültek, azok egy kis zöldebb saptónussal, és ez meg egy kis pirosabb saptónussal készül, hogy oda-vissza játszanak a darabban. Ennek az embernek a festészete olyan, hogy nem lehet a párját találni az országba, de messze földön sehol. Messziről megtudod, hogy zöllej. Ő tudja ezeket. Őt nézd meg a fűkönyveket. Ne szerénykedj! Ő csinálta a Rómeót is, a Szent Iváni álmot is, és minden már. De hát tudunk dolgozni egymással. Ahhoz, hogy az olyan művészileg rohasztott, és rozsdás, és lucskos, és szemetes legyen, az csak ő tudja meg. Nyakon önti 30 liter hipóval,
partvissal végigmegy rajta, és csodák csodájára művészetté vált. Ez az én Zöllei barátom. Azon kívül a legnagyobb magyar pacalfőző művész, és körömpörkölt főzőművész. És itt mi csináljuk a grillcsirkét? Mi csináljuk a grillcsirkéket? Gumis? Azokat csináltatnám, csak gondolom kézbe vannak, mert vannak szóló csirkék jó, is, jó. Ezeket de a szóló csirke, a kettő az tollas. Ezt először leragasztjuk papírra, utána megfestik, és tálcára tesszük, és ebben belül 2 griff van, és ez szabadon futó. Itt egy picit, na de hogy a gyerek azt mondja egyszer csak, mert ez orrnehéz lesz a formában. Akkor elengedhetni? Tehát azt fogom mondani, hogy leszakad a kezem, hallom a palitát. Éppen azért lesz összekötve. Hátul, az egy biztonsági ügy, de még mindig játéka van azért egy kicsit, hogy pihenhessek. Hát nézd, végül is 30-40 másodpercről csak van. Ez férfiló? Hát szerintem az lesz, nem gondolod? Szép sörény, ami belefér. Beszélni kell a Nerivel. Mert jó, ugyebár jó. nem tudom, mennyire kell naturálisnak lenni. Egészen. Olyan legyen, akkor nem lehet élő. rászórászni a sörény. Isten nem. Az gyönyörű ízéből haj, motring, vagy nem tudom. És a farkának is gyönyörűnek kell lenni. Majd hozok mintát. Jó. Gyerünk. Tényleg ilyen ügyetlen volna? Ezt csinálta. Másodikra betart. Figyelj ide, Péter. Hallom azt, Lacikám, ez van. Péterkém, ez nem elég. Erősebbet kérek. Lacikám, ez van. Ezt ki kell küszöbölni. Nem mozog ide-oda, menjél vele rendesen. Jó érzés? Nem tudjuk kiegyenesíteni. Azt mondja, jó érzés, csak kicsit hazudós. Ügyesek vagytok, kapsz cukrot. Nézd meg, hogy micsoda képeket. Színes lesz ez? Színes? Igen, de mennyire. De jó, meg gyönyörű színes. Egyébként ezek a kartonok már megint a Guggenheim Múzeum számára készültek. Látom, hogy nem. Nincs bepaszpartozva, meg kell csinálnom. Igen. Csak Nagyon. hát fölved azt látsz. Igen. Az egész ruhának lesz egy ilyen, tudod, hogy megy a test. Igen. 3 perccel ezelőtt ment ki, letépte a szoknyát, nem veszem fel, és bezárkózik. Tanácstalanul áll a 8 baronő, jön az öreg úr, az apja. Kész van a Kata? Hát 5 perc múlva esküvő, mi van vele? Hát fölment bezárkózott. Kata! Nyisd ki! Nem jön, mit csinál? Kata, könyörgöm, a templomban a harangok szólnak. Szünet, és kinyílik az ajtó, és elakad a lélegzet. Fölimprovizálom, arról szól, hogy ő is fog meg. Mit akartok ebből a szarral? Csak nem vegyem fel. És arra elmennek. Utána ráteszik. Nem így. Nem, oda nem jutunk el. Csak ide jön, de nem jöttél. Valójában én mindig akkor félek a balett színpadomon, hogyha csak 2 ember. Legjobban félek, ha egyedül van egy ember a színpadon, és annak egy szólót kell csinálni. Másodszor legjobban félek, amikor 2 vannak, és duettet, padötőket kell csinálni. És igazán a pulzusom helyreáll akkor, hogyha 80 vagy 100 ember van a színpadon. Akkor föltalálom magam, akkor vagyok elememben. Mind a 100 fel. És őrületes röhögéssel egy hatalmas népstadiont kell csinálni. Ez? Ide faszal. De az aranyerem kezd visszamenni. Az nem. Csináld meg! Muszáj könnyű, egyszerű, hatásos, mert 40 ember. Igor Mojszev megmondta, mennél többen vannak, annál egyszerűbbet kell csinálni, de nem rosszat. Amikor elkezd így csinálni, hogy arra tart,
Az egész traktus nem takarják le, igen. Megbotlik, visszaindul. Jaj, Dili, most meg az jön. Gyere szépen be, gyere! Gyere be, ne állj le! Eléggé gyér ez a történet, és nem ad módot arra, hogy pokolra szállj, és hogy elkezdjél mélyebb, kozmikus, filozófiai gondolatokat. Ebbe ez egyenesbe kell eljátszani, de nagyon jól. Ezt a Katát megkergetik, megtépik, éheztetik, ruhákat kínálnak, kecsegtetik nekik, de aztán nem adják oda, ez betörik mindegy csikot, és a végén a Kata, a makrancos, egy odaadó, hűséges, szerelmes nő lesz. Ezt kell megcsinálni, hogy a közönség élvezze. Egy olyan darab született, azt hiszem, hogy ami a világon kevés van. Csoda. Egyszerűen frenetikus darab, és hát ennek a főszerepét eltáncolni, azt hiszem, hogy senki nem kívánhat magának jobbat. Kata, ne menj hátra, itt van. Amit akarsz, takarodjatok. Ugyanis egy 1000 arcú hős. Én próbálom nem a Katát csinálni, én próbálom önmagamat adni a szerephez. Tehát nem egy valamit akarok megformálni, de több részt magamat akarom adni benne. Tehát nem egy film alapján, nem valakinek a leutázása vagy valamit, én magamat akarom adni benne, és próbálom ezt létrehozni. Remélem sikerül. Fogjátok meg a lábát körbevezetni. Várj még! Felejtsd el, hogy princ vagy, mókuska vagy és egér. Mehet! Nehogy valami baj történjen a virgácsot, nem akkor agyon pofolcol. Mi? Jó. Nagy tó! Hát, ez így. Nem. Így kezdődik, érted? Az a baj, tudod, hogy mindig olyan sokat kell várni, hogy csináljon valamit. Hát a seregi félklíma az mindig egy különleges atmoszférát jelent. Ez már volt szerencsém ezt egyszer megtapasztalni a Szent Iváni álomban. Egy olyan különleges együtt dolgozás van, ami más koreográfusokkal én legalábbis nem tapasztaltam. Hányszor üvöltözik meg csapkod, ez mind humor. Vagy legalábbis van benne egy olyan része is. És nem akarok nyalni. De tényleg így van. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Ezt látnom kell, ez a főszereplő. Na, mi lenne, ha jönnél? És miért nem csináltad?
És azt is letépi. Akkor miért nem csinálta? Egyszerre voltam a Kata is, meg a Petruccio is. A gyilkos indulatok, ezek olyanok, amik munka közben óhatatlanul jönnek. Nálam is előfordulnak, és nála is előfordulnak, de hát ezt a munka érdekében az ember elviseli, mert ha tudom, hogy jó születik meg, akkor az egyik percben meg tudnám ölni, a másik percben meg már imádom. És ő is ugyanúgy van velem, gondolom, mert ez így szokott lenni az életben, hiszen ezért maradtunk együtt 30 évig, sőt, már nem ismerem kimondani, még rá egy pár évet. Ráteszi, ne fogd agyon. Tang, tang, ting, tang, tang, ding, ding, ding. Ha taridadam, tiridadam, ha tiridadam, tang, tang, ding, tang, örjök a ide! Tiridadam, tiridadam, tiridadam. Rászültetett és a stólát. Jaj, te hülyén nézel ki! Itt a seggekkel ez nem jó. Így csináltuk. Túr, nekem is túr. És így tovább mindenki. December elején, amikor Grazban a Szilviát betanítottuk Lacival, még nyoma sem volt se darabnak, se zenének. Helyesebben talán már a zenék megvoltak kazettán, de hát a világon semmi nem volt, és hát meg kell mondjam őszintén, hogy Laci nem nagyon bízott abba, hogy ez elkészül, de mint mindig én vagyok a kísérő jó angyala, és azt mondtam, hogy ezt a darabot mindenféleképpen meg kell csinálni, és meg is csináltuk szerencsére, és úgy néz ki, hogy nem is lesz olyan rossz. You are my destiny. Talán nem is hiszem azt, hogy egyáltalán egy főrendezőnek is ebbe az operaházba ilyen nehéz feladata van, mint most a Lacinak, hogy ennyi idő alatt kell neki összehozni egy premiért. A semmiből. Amikor benne, akkor itt van. Nem, akkor itt vagyok, és azt mondom. Ez nem. Ha nem így szeretnél? Jaj, nem fizettem ki a gázt. A 9 hónapos, most már 10 hónapos kislányomnak a gügyögésére ébredek, hál' Istennek. Minden reggel. Ennél szebb ébredést azt hiszem, hogy nem lehetne kívánni magamnak, és aztán jönnek az egész napos Bentley-t, ami ezért a produkcióra azt hiszem, hogy megéri. Semmi más ambícióm nem volt, mint hogy beülj várakozás teli, és elégedetten távozz a színházba. Meleg érzésekkel távozz ráadásul, és még egy ilyen egyszerű verbális történetben is kapj valami pluszt, valami alapigazságot, valami gyönyörűt, amitől még az utcán, ha 10 lépést mész a járdán, még mindig arra gondolsz. Ha ezt megérem és túlélem, akkor többé nem nyúlok baletthez, elegem van.
Gyerekek, ne legyen jobb. Nehogy elkezdjetek erre rádolgozni. Ez így jó, ahogy van. Mindenkit szívemből köszöntök. Itt köszöntöm még egyszer a Kaszás Ildikót, ezt a nőt, akinek ezt köszönöm. És ezt a kisfiút szívemből köszönöm. Nagyon jó vásárt csináltam. Az összes láthatatlan dolgozónak a legjobb társaságba kerül. A világosítókkal, a díszítőkkel, és a kellékesekkel, és mindenkivel, aki a két kezét használta arra, hogy ez a gyönyörűség megszülesse. A Buckingham palotában nincs olyan jó társaság.